Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, és nagyon hálás vagyok az Úrnak, hogy itt lehetek ismét veletek, és köszönöm Lacinak, Zsuzsának is a meghívást. Én nagyon sok áldást kaptam már eddig is, úgyhogy én sem szeretném nagyon szaporítani a szót, ha már ez a trend. De nem, tényleg nagyon köszönöm az előttem szólóknak is, meg a dicséretet is. Egy olyan üzenet van bennem, amit így imádkoztam, hogy tényleg mi is legyen ma, és van egy olyan gondolat bennem, vagy itt hát ezek a gondolatok bennem, amik arról szólnak, hogy mi is a mi létezésünknek az értelme. Hogy miért is vagyunk, mi végre hozott bennünket Isten létre, és helyezett bele ebbe a világba. És én azt gondolom, hogy ha egy szóval össze kéne foglalnom az üzenetemet, akkor az azt jelenteni, hogy átéljük, megtapasztaljuk, és továbbadjuk azt a szeretetet, amit kaptunk tőle, aki ő maga az életünkben. Tehát azt gondolom, hogy a létezésünk értelme az megértése az Isten jóságának, Isten szeretetének, hiszen én teljes szívemből hiszem, hogy az Isten ezért hívott el bennünket. A Róma 5:5-ben azt mondja az Istennek az igéje, hogy az Istennek a szeretete kitöltetett a szívünkbe a Szent Szellem által. Ez egy ilyen nagyon-nagyon eszenciája annak az üzenetnek, amit én is szeretnék átadni most nektek. Illetve az 1 Korintus 16-14-ben azt mondja Pál apostol, hogy minden dolgotok szeretetben menjen végbe, mondja Károli. Ha megnézzük a görög szöveget, akkor ez sokkal egyszerűbb, de sokkal lényegre törőbb ez a vers. Ez így is egyszerű, vagy így se nagyon szószátjár. És az úgy szól, hogy passzagapész kinomáj, vagyis az a 3 szó, ami azt jelenti, hogy a minden szeretetben, szerelemben szülessen. Az Isten akarata ez, hogy minden, ez a passz szó, a dolgotok az nincs ott, hanem az van, hogy minden, ami szeretet, az bennetek szülessen meg. Amen. Bennetek jöjjön létre. Tehát én azt hiszem, hogy az Isten ezt így kitalálta. Az Isten, ha én belenézek abba az én nyilván a rálátása szerint csak, hogy hát miért vagyunk itt, miért volt ez fontos az Istennek, miért akarta az embert, miért volt neki ez fontos. És ha ennyire fontos volt, akkor kapcsolódva az előttem szólókhoz, miért van ennyi minden ebben a világban, ami nem olyan jó, ami nem olyan gömbölyű, ami nem úgy van. Az összességében csak egyetlen egy válaszunk lehet az egészre, az Isten szeretetének a megismerése, és az Isten szeretetének az átélése, és az Isten szeretetének a megtapasztalása. 4 gondolatot fogok elmondani ebben a témában, de szeretném egy kicsit erőteljesen felütéssel kezdeni az üzenetemet. Remélem a köveket leraktátok, vagy nem is hoztátok be. A kiindulásunk az kell, hogy legyen, hogy amit Isten kitalált az emberrel kapcsolatosan, azt nem mi akartuk, azt ő akarta. Amen. És ennek a véghez vitelét, hogy ez hogyan történik meg, vagyis a megváltás, ha nem volt mindenre elég, ezzel kapcsolatosan, a létezésünkkel és velünk kapcsolatosan, akkor az Atyának bocsánatot kell kérnie Jézustól. Ha nincs minden benne ebbe a csomagba, amit kaptunk, akkor valami nem stimmel. Amen. Akkor nem volt teljes az elvégeztetett. Akkor nem volt, akkor hiával van valamivel, már pedig nem hiszünk abba, hogy hiával van valamivel. Abban hiszünk, hogy az elvégeztetett az teljesen tökéletes,
mindenre kiterjedően tökéletes volt, és visszafordíthatatlanul volt tökéletes. Ugye a világ állapota, amiről beszéltetek talán mindnyájan előttem, a világ állapota az ha attól tesszük függővé a megváltást, és azt, hogy mi történt a Biblia leírása szerint a kereszten, akkor és nem tudunk hátralépni, hogy ez ne taglózzon le bennünket, ez az ismeret, ami minden nap bombáz bennünket. És ugye utaltál rá, hogy a Béla is hasonlóan a külső zajról és egyébről beszél. És ezek ugye nekünk a mindennapi küzdelmeinket jelenti. Ezek nem tehetik, nem homályosíthatják el egy hívő ember életébe, se a tiédbe, se az enyémbe, ez az elvégzettnek a nagyságát és a fantasztikusságát. Tehát ha arra nézünk, ami a szemünk előtt van, mint ahogy mindig mondja a Biblia, hogy hol vagy Zoli, hogy ne a szemed előttre nézzél, ahogy a Dávidnál, akkor az letaglóz bennünket. Az rögtön egy csomó rossz dolgot, rossz élményt hoz bennünk. Viszont ha azt nézzük, hogy az Isten mit végzett el, értünk, az egy fantasztikus nagy dolog. És még egy gondolatot, megint csak így felütésképp. Ugye azt olvassuk, hogy az Isten elpusztítja minden ellenségét. De nem mindegy, hogy. És azért hoztam ezt ide mindenek elé, hogy legyen egy nagyon-nagyon sziklaszilárd meggyőződésünk arról, hogy az ellenséget kétféle módon lehet elpusztítani. Az egyik, hogy a hatalmamból fakadóan lesöpröm az asztalról. De van egy másik módja, és én ezt tartom az isteni módnak. Amen. Amikor az ellenségemet úgy pusztítom el, hogy barátommá teszem. Hogy barátommá teszem. Hogy megnyerem. Hogy szövetségre lépek vele. Hogy megértetem vele azt, amit ő nem értett, és ami miatt ő ellenséges volt. És ez történt a kereszten. Így van, amen. Ez történt a kereszten, hogy Isten nem a hatalmával élve, a nagyságával élve, és mindazzal, amivel élhetett volna, élt, hanem kiüresítette magát, és alárendelte magát annak az érdeknek, ami az Atya érdeke volt, és ami az ember érdeke volt, és hogy újra, ugye az ő keresztények halálával kibékítette az ellentétet. Amen, amen. És egyszerűen tudomásul kell vennünk, hogy az ellenség szerette volna azt, hogy Jézus ne így bánjon el az ő ellenségeivel, hiszen ez egy óriási tör és egy csapda. De Jézus Krisztusban az Atya nem elpusztította, hanem megmentette az emberiséget. Amen. És ez a megmentettség, ez a kiindulás az üzenetemnek. Jézus azt mondja a hegyi beszédben, hogy szeressétek a ti ellenségeteket. És ez egy új volt, vagy ez egy ilyen úgy, hogy van? Mai napig nem értjük egyébként, mert olyan idéz itt a Szentírás, ami nincs benne a Ószövetségben. Meg van írva, aki törvény, szeressétek az ellenség, gyűlöljétek a ti ellenségeteket, és szeressétek, nem. Hogy van? Szeresd az Urat, a te Istenedet, és azt mondja, szeressétek meg van írva a ti törvényetekbe, hogy nézzük meg Máté 5-ben. Igen, mint önmagadat, és gyűlöd az ellenségedet, és ez nem így van, tehát nincs. Tehát ez a Máté 5:44-ben hallottátok, hogy megmondhatod, szeresd fele barátodat és gyűlöld ellenségedet. Én pedig azt mondom, hogy szeressétek ellenségeiteket, áldjátok azt. Tehát gondold végig, és gondoljuk végig, hogy amikor Isten azt mondja neked és nekem teljes joggal, hogy szeresd az ellenségedet, akkor ez rá vonatkozik el. Mondd valami olyat, kére valami olyat, amit ő nem mutatna be előtte. Szeretném elmondani nektek, hogy ilyen nincs. Amen. Nem létezik.
mindent, amit Isten várt tőlünk. És várt tőlünk ebben az életben. Abba ő mindenbe beletette magát. Látom, Laci, egyébként megy a nagy vita. Érdekes, hogy a zsidó lexikonban is az van beírva, és nagyon érdekes ez, hogy nem szedték szét ezt a dolgot, csak annyit mondtak, hogy annyi van leírva erről a versről, hogy hát ezt nem tudjuk, hogy ezt Jézus honnan idézte és miért mondta, mert a törvényben nincs ilyen, hogy az ellenség. Nem is írásaiban mondta, beszédre. Így van, nyilván ez a... Igen. Na, lépjünk tovább. Tehát az a kiindulásunk, hogy a létezésünknek az egy szóban összefoglalt értelme az a szeretet. A szeretet közösség az Istennel, és a szeretet közösség egymással. És ennek a mintája volt az, ugye János 3.16-ban nagyon ismerjük, hogy Isten szerette. És ez nem egy befejezett múlt egyébként, hanem szereti is, és a jövőben is szeretni fogja a világot, ott az, hogy az agapao. Szóval, hogy Isten szereti a világot, szereti az embert, szereti mindazt, amit teremtett, mert a szeretetben foglalható össze az egész törvény, az egész proféták, minden, ami előtte megiratott, mindennek egyetlen egy summája van, szeresd az Urat, a te Istenedet, és szeresd embertársadat, mint önmagadat. És ebben van az egész törvény és a proféta. Az első gondolat, amit ezzel kapcsolatosan, tehát a létezésünknek az értelme, és hogy mindig Isten a kezdeményező. És én nagyon szeretném ezt nagyon-nagyon-nagyon aláhúzni. Mi valahogy a teremtettségünknél fogva, és mindazzal az értékkel, amit az Isten pakolt belénk, és ami nem magunktól van megint csak, hanem Isten ruhájából, nösámájából jött belénk, ez mindaz, ami bennünk van, azt az Isten pakolta belénk. Viszont ez a hatalmas isteni tudás, bölcsesség, kreativitás, minden, ami bennünk van, ennek mind egyetlen egy oka volt, hogy megértsd, hogy az Isten kezdeményez mindent. Tehát mindenben az Isten a kezdeményező, nem egy ilyen ad hoc vagy ebben a világban, nem csak egy véletlenségből, nem csak azért, hogy valahogy ide mégiscsak bekerültél. Nem. Nagyon kérlek, nagyon jegyezzétek meg, hogy bármilyen dolog, ami velünk kapcsolatos emberrel, emberiséggel, megváltással, az ember jobbá lételével és mindennel kapcsolatosan, ebben mindig az Isten a kezdeményező. Mint ahogy ő teremtett minket, és nem magunk. Az ő legelőjének a juhai vagyunk, és nem a mi saját magunkéi vagyunk. És mivel megértjük, és értsük meg, hogy mivel Isten a kezdeményező, ezért az Isten jobban tudja, hogy rakja és miért rakja úgy össze a dolgokat, ahogy összerakta. Amen. És a János 1.3, megint csak már elhangzott ez a ige. Kezdetben volt az ige, ugye, és az ige Istennél volt, és Isten volt az ige, és ez, hogy mondta is, azt, hogy szemben. Tehát ez egy teljes egység, ez egy teljes harmónia. És a harmadik vers, az pedig azt mondja, hogy minden rajta keresztül lett, ami lett, és semmi nem lett, ami nélküle lett volna. És ott a ginomájban, a lettnél, tehát minden rajta keresztül született. És mind a három szóra a ginomájban, és semmi nem született, ami ne tőle született volna. Most gondoljátok végig. Most meg kéne állnom, le kéne tenni a mikrofont, és azt mondani, hogy most ezen időzzünk el. Csak ezen az egy versen. Ugyanis tudjuk, hogy a Szentírásnak a legeleje az nem az 1 Mózes 1, hanem a János 1. A János 1 megelőzi az 1 Mózes 1. Mert ez arról a kezdetről beszél, amiből aztán kilépett a Teremtés könyve első fejezete. De most tehát nála nélkül semmi nem született, ami született.
És ezt a proféták is megerősítik, hiszen az új szövetség nem a levegőből veszi ezeket a kijelentéseket. Tehát az első dolog tehát, hogy Isten kezdeményez, Istenből jött létre az ember, Isten képére és hasonlatosságára, isteni terv, isteni elképzelés szerint, az Istennek a bölcsessége szerint úgy, amiben most így, ugye Pál is azt mondja, hogy csak úgy egy-egy villantást látunk, és az is elkápráztat bennünket, hogy milyen elképesztő és mennyire fantasztikus. És ugyanez az ige, amelyik szül bennünket, a Logosz, az Istennek a szava, az Isten beszéde, mondja János apostolon keresztül az 1 János 4:10-ben, hogy nem abban van a szeretet, hogy mi szerettük az Istent, hanem abban van a szeretet, hogy ő szeretett minket, és az ő fiát odaadta értünk engesztelő áldozatul a bűneinkért. Tehát látjátok, a szeretet is az Istenből eredt, és ered folyamatosan. Amen. Ez onnan jön, és ami onnan jött, töltetett ki a szívünkbe, és ebben is Isten volt a kezdeményező, ezt is Isten akarta, tehát a János 3:16-nak az igazsága az így jelenik meg, hogy előbb jelent meg, mindennél előbb, ugye most Jézus megváltását értem, alatta jelent meg az, hogy Isten kijelentette, hogy én szeretem a világot, és a világban az embert. És mindezt ezért teremtette az Isten, hogy sok lenne ebbe belemenni, de gondol végig, hogy az Isten nem egy marsra, nem egy légüres térben, nem egy szaharába, nem egy nem tudom én hova helyezte az embert, hanem ő megteremtette azt az atmoszférát, ami a legalkalmasabb volt az embernek az életre. És eltelt több ezer év, és még mindig nem tudtuk tönkretenni teljesen. Jó haladunk a dologgal, de nem tudtuk tönkretenni, olyannak teremtette az Isten, és annyira ki van találva, és ugye az Éden, amiben először, mint egy bölcsőbe berakta az ember, abból ugye kikerültünk, de az a kozmosz, az a föld, amiben beleteremtett bennünket az Isten, ami az ő kezdeményezése volt. Amikor most megszületett a unokahugunknak a kisbabája, ő a legifjabb a családban, akkor az az előkészület, hogy előkészítették a mindent, hogy ő amikor megérkezik ide, akkor egy olyan közeg vegye körül, nem az utcára, nem a hidegbe, nem azért, hogy nem tudom még minek legyen kitéve, hanem a legoptimális körülményeket teremtjük meg a gyerekeink számára azért, mert szeretjük őket. Azért, mert fontosak nekünk. Azért, mert szeretnénk, hogy túléljék. Szeretnénk azt, hogy ők többet és jobbat kapjanak, mint akár mi is kaptunk ebben az életben. És ezért csinálunk nekik egy olyan atmoszférát, amiben ők biztonságban vannak. És a legnagyobb biztonsága számukra nem is ezek a külsőségek, ezek fontos dolgok, és Isten is tudta, hanem az, hogy szeretettek. Hogy szeretve vannak, hogy szeretve lesznek, és az a szeretet fog működni bennük. Tehát azt mondja a Biblia, hogy ő előbb szeretett minket, mint ahogy mi szerettük volna őt. Tehát a mi szeretetünk az egy visszajelzés az Isten felé. De a szeretet az őtőle jön, és őtőle származik, és én ezt nagyon-nagyon szeretném hangsúlyozni, hogy ez a fajta megközelítése a Szentírásnak, ez a gondolata a Szentírásnak, ez azért nagyon fontos, mert ez egy olyan biztonságba helyez, amit semmi nem tud megadni ebben a földi létben, erre még egy picit vissza fogok térni. Tehát ott tartunk, hogy Isten a kezdeményező, és akkor még egy ige, hogy nem ti választottatok engem, hanem én választottalak titeket. És arra rendeltetek, hogy elmenjetek, és gyümölcsöt teremjen, és a ti gyümölcsötök megmaradjon. Tehát megint ki a kezdeményező? Kiválasztott ki bennünket? Kiválasztotta ki a tanítványokat? Kiválasztotta és kihívta el az embert, az Isten? És azt mondja, én választottalak titeket arra, hogy ti elmenjetek és gyümölcsöt teremjetek. És figyeljetek, a világ erre vár. És a világ erre vár. A világ arra vár, hogy az Isten fiai megjelenjenek. A világ arra vár, hogy azok az Isten fiai jelenjenek meg, akik tisztában vannak azzal, hogy kik ők. Azok az Isten fiai jelenjenek meg,
akik telve vannak Szent Szellemmel, Amen. akikből kiárad az Istennek a szeretete, akik nem elítélik a világot, minden rosszasága miatt egyébként. Volna rengeteg okunk arra, hogy rossz dolgokat mondjunk. Nem segítünk ezzel senkivel, ezt ők maguk is tudják és mondják egymásnak, a háborút és az összes többi. Azt kell nekünk megértetni velük, és azt kell elmondani nekünk, hogy szeretett lények, hogy van valaki, aki mindenek fölött szereti őket és szereti az embert. És ez az evangélium, az az evangélium, amire a világ vár. Az Efézus 1:4-ben azt mondja az Isten igéje, meg még ennél a témánál marad, hogy ki lettünk választva magának a világ teremtése előtt. Hogy mi szentek és fethetetlenek legyünk ő előtte a szeretet által. Tehát ki lettünk választva a világ fundamentumának a felvettetése előtt, hogy mi ő hozzá tartozva, őt megismerve, szentek és fethetetlenek legyünk. Ki a kezdeményező? Isten a kezdeményező. Isten akkor kezdeményezte el, amikor még semmi nem volt abból, ami most a látható világ, ami körülvesz bennünket. Az Isten az embert, azt nem azért hozta létre, most nagyon teremtette meg, hozta be ebbe a világba, be a teremtettségbe, hogy az ember egész életébe küszködjön és szenvedjen, persze küszködünk és szenvedünk, tehát nem teljesen. Attól a hiánytól, vagy attól a szükségtől, ami a mi atyánkkal való közösségből fakad. Az Isten már most és itt meg akarja ismertetni veled a szeretetének a legkézzelfoghatóbb, legvalóságosabb voltát. Ezért nem kell várnod a mennyig. Ezért nem kell várnod azt, hogy majd egyszer elalszol és az Úr elé kerülsz, és akkor majd minden happy lesz, majd minden jó lesz. Igen, ott már nem lesz egy csomó minden, ami még itt van. De nem így. Az evangélium nem erről szól. Az evangélium arról szól, hogy már most és már itt. Amen. Az Isten behozta az ő szeretetét a szívünkbe. Aki által kiáltjuk, hogy Abba szerelmes Atya. És ez a Szent Szellem bizonyságot tesz a te szellemeddel együtt, hogy ki vagy te valójában. Amen. Hogy Isten fia vagy. És ez a legfontosabb dolog, ami érhetett téged. Hogy már most és már itt, mint Isten fia léphetsz fel. És tudjátok, a világ erre vár. Mert azt mondja, hogy sóvárogva várja nem a savanyú keresztényeket, nem a pokollal fenyegető keresztényeket, nem azokat is nem sorolom tovább, hanem azokat, az Isten fiakat, akik tudják, hogy ők az Isten fia, és tudják, hogy ők kicsodák. Tudják, hogy Jézus azt mondta, hogy ti beszéltek nekik, én tudom, hogy honnan jövök, és hova megyek. És én ismerem az atyámat, akiről ti nektek fogalmatok nincs. És én tudom, hogy engem az atya küldött a világba, és ezért vagyok itt ebbe a világba. De ez a tiéd is, meg az enyém is. Tehát ő választott magának, ő hozzá tartozol eredendően. Ezt mindig elmondom, és nekem ez nagyon fontos, sarokpont tényleg, hogy én nem akartam megszületni, nem akartam Magyarországra születni, bár ez nem annyira rossz, meg nem akartam egy csomó mindent, ezt ő akarta. Ez ő. Azt mondja az egész ember, az Abcsát 17-ben, hogy az egész emberiséget egy nemből teremtette. És meghatározta a lakásuknak az idejét. Meghatározta, hogy ki hol lakjon. És az összes többi. Tehát, ha az Isten elvár tőlünk valamit, hogy ráadásul parancsba adja. Ugye én erről megint csak szeretek beszélni, hogy lehet-e parancsra szeretni. És ugye mindig mondom azt a hölgyet, aki holokauszt túlélő, és azt mondja, hogy mindent megtettek velünk. Mindent. És mindent megtettünk a túlélésért. De egy dolgot nem tudtak megtenni velünk, hogy szeressük őket. Azt nem tudták elérni. Az Isten pedig azt mondja, hogy megparancsolom nektek, hogy szeressétek egymást. Lehet parancsra szeretni. Parancsba lehet adni a szeretetet. Egy valaki adhatja parancsba. Az, aki megadta hozzá a képességet.
Ő megmondhatja azt. Amen. Aki elültette a szívünkbe a szeretetnek a magját. És addig várja, hogy nagy fává nőjön, ő mondhatja. És ő, aki bizonyságot tett a halálával, az ő Istennek, az Atyának és az ő szeretetéről, ő mondhatja, hogy új parancsolatot adok nektek, hogy amint én szerettelek titeket, és úgy szeressétek egymást. Halleluja. És ezt nem azért mondja, mert egy ilyen elhordozhatatlan, megugorhatatlan magasságba akar bennünket belelökni, hogy egész életünkben bűntudatunk legyen, hogy ez úgyse fog menni. Hanem megadta hozzá az, ami által ezt meg tudod tenni, és ő nem más, mint egy Isten benned. Amen. Amen. Egy Isten benned, aki szeretni tud benned. Mert az Isten szeretete a Szent Szellem által töltetett ki a szívedbe. Amen. És nem kisebb az Isten szelleme benned, mint az Istennek, az Atyának a teljes szeretete. Halleluja. Gondolkozzatok el ezen. És ne bújjatok ki az elől, hogy szeressétek az embereket, hogy öleljétek meg az embereket. Ha nem mondasz neki semmit, akkor is fontos, hogy ott vagy és ismer téged, Amen. mert ez neki egy meglátogatás. Azt mondja, hogy lesz olyan, ugye Zakariás proféta mondja, amikor 10 pogány kapaszkodik egy zsidó emberbe. Csak azért, mert ő zsidó. Csak azért, mert tudjuk, hogy veled van az Isten, és az nekünk megtartatás is. Jó. Tehát ez volt az első dolog. A második dolog, hogy az egész életünknek és a létezésünknek, ugye ez volt azért, hogy mi az értelme, ez a szeretet a lényege. Tehát ez az, amit Isten kezdeményezett, megadott nekünk, és hogy ezt a szeretetet, ezzel a szeretettel betöltsük a Földet. Hogy ez a szeretet minden ember számára elérhető és megragadhatóvá váljon. Tehát a teremtettségünknek az a lényege, az alfája és az omegája, hogy a szeretet az mint egy eszencia, vagy nem is tudom, mint egy eszencia ott legyen ebben a világban. És Jézussal eljött ez a szeretet, és ő a környezetében ezt bemutatta, hogy ez hogy működik. Nem úgy működött, és nem az volt a dolog, hogy ő akarta minden áron és hanem tele volt a Szent Szellemben, és tele volt Isten szeretetével. És ezért akármerre járt, azt olvassuk, hogy jót tett az emberekkel. Szerte járt, és jót tett mindenkivel. Mi nagyon szeretnénk, és ez egy kis oldalvágás, mi nagyon szeretnénk, és teljes joggal, hogy megjelenjen az Isten hatalomban és erőben. És gyógyulások, és szabadulások, és mindaz, de és nagyon sokszor voltunk az életünk, keresztény életünk folyamán, láttuk ezeket megnyilvánulni. Én nekem az a személyes hitem, hogy amikor megértjük, hogy miért vagyunk Isten fiaiként ebben a világban, hogy szeressük az embereket, fogadjuk el az embereket, mert a szeretet az nem, mindegy, most de sok minden van bennem, de fogadd el az embereket. Akkor ez a szeretet, ez elkezdi őket tényleg megérinteni. Amen. És lehet, hogy el fog jönni az az idő, amikor újra az történik, hogy a Péternek csak az árnyéka ráesett az emberekre és meggyógyultak. Vagy Jézusnak egy szavába került, hogy a legnagyobb csodák megtörténjenek. Ezeknek a személyeknek, Jézusnak és Péternek is a szíve tele volt az emberek iránt, az elesett emberek iránti szeretettel, ahogy a Laci is utal. Tele volt. Ők azt adták, amiük van. Azt mondta Péter. Aranyom, ezüstöm nincs. Amin van, azt adom. De az nagyon hatékony. Amen. Az nagyon ott volt. Arra nagyon nagy szüksége volt mindenkinek. Sokkal jobban, mint bármi másra. Tehát az egész teremtettségünk lényege ennek a szeretetnek a megjelenítése. Nem azért vagyunk, hogy minket, persze azért is, hogy jól érezzük magunkat, hogy hízlaljuk magunkat, hogy ölködjünk, stb. Mindez jó, mert a szeretetben, Isten szeretetében benne van. De az Isten te benned, az Isten eszenciáját akarja oda tenni abba a közegbe, ahol te élsz, ahol te mozogsz. Ahol én nem élek és nem mozgok. Ahol te élsz és te mozogsz,
ott az a szeretet, ami te benned van, fogja megérinteni azokat az embereket, akik veled kapcsolatba kerülnek. És ezért vagy teremtve, ezért vagy ebben a világban. Dicsőség az Úrnak. Az Istennek minden szava hozzánk is szeretetből fakad. Az Istennek az igéje nem kárhoztatásnak az oka. Nem azért mondta, hogy mi nekünk bűntudatunk legyen, és mint a szerzetesek ostorral csapkodjuk egymást. Hanem azért adta, hogy értsd meg, hogy ki vagy, hogy milyen nagy a te elhívásod, mennyire jó, hogy vagy. Tehát minden szava hozzánk Istennek az ő szeretetéből fakad. Amen. Mint ahogy a minden intelmünk, még ha van intelmünk a gyerekeinkhez, unokáinkhoz, most már mi korunkban, az nem ő ellenük van, hanem ő értük van. És még hogyha esetleg ő nekik nem is esik annyira jól az intés, de mégis mivel szeretetből van, elfogadják, és előbb vagy utóbb rájönnek, hogy az öregnek volt igaza. Már így kell beszélni, érted? Jézus bemutatta a Golgotán. Jézus bemutatta a Golgotán az Istennek ezt a szeretetét, és ez azért történt, hogy ezen soha senki ne tudjon változtatni. Ez 2000 évvel ezelőtt megtörtént. Ez sem a mennyeiek, sem a földiek, sem a föld alatt valók nem tudják meg nem történté tenni. Nincs ilyen. És maga az Atya sem fogja. Az Atya sem fogja. Nem akarja. Nem is fogja. Most nem is tudja. Pedig Isten mindent tudó. Megváltoztatni. Ez megtörtént. Ez olyan, mint hogy kiment az ő igéje, és nem tért hozzá vissza soha üresen. Az mit itt gyümölcsöt terem? Amikor Jézus ott volt a kereszten, és az volt, hogy elvégeztetett, és Atyám, a te kezedben teszem le az én lelkemet, és ezzel befejezte az Ádám által elrontott és kisiklott életnek minden rosszaságát. Helyreállította, mert egy ember által jött be a bűn a világba, és a Krisztus Jézus által pedig bejött az Istennek a mindent helyreállító kegyelme. És ez kegyelemből volt, és ez nem tőlünk volt. Ezt senki nem tudja megváltoztatni. És ebben a tényben van az a valóság, amiben felfedezheted az életednek az értelmét. Ennek a felismerésében, ennek a megértésében. Mondta valaki valahol, ugye Jézus nem azért jött, hogy az Atya véleményét megváltoztassa velünk kapcsolatban, hanem azért jött, hogy a mi véleményünket változtassa meg az Atyával kapcsolatban. Óriási a különbség. Istent nem kellett meggyőzni arról, hogy szeresse az embert. Istennek nem kellett úgymond áldozatot bemutatni, hogy az embert ne utasítsa el. Isten soha nem utasította el az embert. Soha nem volt számára fontosabb, mint az a mód, hogy mikor, hogy és milyen formában mentse meg az ember. És ezért az ember Jézus jött erre a világba, és ember Jézus emberként mentett és váltott meg bennünket. Amen. És ez egy akkora nagy dolog, megint egy teljes bizonyossággal kell hinned ebben, hogy az Isten meg akarja változtatni a gondolkozásodat őróla. Azt szeretné, hogy értsd meg, hogy ő egy szerető apa, egy szerető apu, aki jót akar neked, aki előkészítette a te megérkezésedhez a hálószobát, a bölcsőt, a pelenkát, a mindent, hogy aztán majd, amikor felnőttél, akkor birtokba tud venni azt az ígéretet, amit ő szánt neked. Amen. Ezért élünk, ez a létezésünknek az értelme. Azért élünk, hogy ez a világ rajtad keresztül ebbe beleérezzem, belelásson, belekóstoljon, és ha érdekli, akkor el is mondjuk neki. De ezt mondd el neki, ezt mondd el neki. Ne azt mondd, hogy az Isten elgondozhatatlan terheket rakott össze, azért, hogy te majd, mert ugye, hogy evangélizálunk. Gyere be!
gyere be az egyházba, minden jó, minden szép, minden... Nem ezt kell mondani nekik. És amikor bejönnek, akkor meg szembesíteni őket azzal, hogy na öreg, na most bejöttél, na akkor most ez kell, az kell, amaz kell, ezt teheted, ezt nem teheted, stb. Én nem mondom, hogy ezek rossz dolgok, vagy hogy ne segítsük a fiatalokat, de nem lehet mézes madzagot, ma már nem lehet az embereknek. És nem lehet mézes madzag evangelizálással behozni az embereket. És tudom, hogy Laci sem, meg nem erről van szó, hanem azt kell megértetni, hogy mikor mi megismertetjük az emberekkel az Isten jóságát és az Isten szeretetét, akkor ebben a szeretetben, ebben a szeretet csomagban minden benne van, amire neki szükség lesz, valaha, nem csak ebben az életben, hanem az örökké valóságban is. Így kell megválni. Harmadik dolog, hogy minden sikerünknek és minden áldásunknak is az alapja ez a fajta szeretet. Tehát a sikerességednek is az az alapja, annak a megértése, hogy szeretett lény vagy, és hogy a szeretet, az Isten szeretete a te szívedben, az mindenre jó és mindenre elég a Szent Szellem által. Minden emberrel, ember létezésével, életével kapcsolatos tudomány elismeri, hogy azok az emberek vannak, azok az emberek sikeresek ebben az életben, akik szeretve voltak. Minden sikerüknek az alapja ez, hogy olyan családban nőttek föl, ahol lehet, hogy szükségek voltak, lehet, hogy nem kaptak meg mindent, lehet, hogy nem úgy kapták meg, de szeretve voltak. És az ellenpárja, hogy egy csomó kudarcnak, sokszor emberek életük végéig hordják ezt a kudarcot, az az alapja, hogy soha nem szerették őket. Most, ha ezt a tudomány kezdi felfedezni, és a pszichológia, a pszichiátria és mindenféle, sőt az orvostudomány is mondja, hogy ez mennyire összefüggnek ezek a dolgok, akkor mennyivel inkább kell nekünk megérteni a Szentírásból, hogy hát ezért akarja az Isten, hogy megértsük az ő szeretetét. Mert azt mondja, hogy ha az apád, anyád elfordultak tőled is, én akkor is veled vagyok. Én akkor is a te Istened vagyok. Én akkor is szeretlek téged. És ha senki nem szeret, én akkor is szeretlek téged. És benekülhetsz, vagy belekapaszkodhatsz ebbe a szeretetbe. És ez a szeretet, ez minden olyan dolgot, ami a múltadban, vagy a múltunkban ért, az teljesen fölül tudja írni. Teljes szívemből hiszem, hogy fölül tudja írni. Amen. Teljes szívemből hiszem, hogy az újjászületéssel, az Istennel való kapcsolatunkban, a Szent Szellemmel, aki ott van az életünkben, ővele ez a probléma, ez megoldódik az életünkben. De neked felelősséged, hogy ebben megtarts magad, hogy szeretett ember vagy. Az elfogadó szeretetnek az a lényege, és felsorolok egy pár dolgot messze nem a teljesség igényével, hogy biztonságot ad. Hogy biztonságot ad, hogy nem vagy bizonytalan sem magadat illetően, sem mondjuk a családodat illetően. Nyitottá tesz mások felé. Hát írtam itt igéket, tehát például az 1 János 4:7, amikor azt mondja, hogy bizodalmunk van, egy biztonságban vagyunk. Mondja a Zsoltárokban, hogy biztonságban helyezed azt, aki arra vágyik. Az Isten tudja jól, hogy nekünk kell egy ilyen atmoszféra, amiben biztonságban érezzük magunkat. Nyitottá tesz mások felé. 1 Korintus 13, erről szól. Arról szól, hogy a szeretet az mi mindent képes megtenni azt, amit semmi más nem. És tudom, hogy ez elsősorban Isten szeretetéről szól, mert eleve az agape az az Isten szeretete. De azt mondja, hogy a szeretet az nem kérkedik, nem fuvalkodik fel, nem keresi a maga hasznát, mindent elhisz, mindent remél, mindent. Összes többi, ami elhangzott, ami egy kicsit elhangzott a gyümölcsökkel kapcsolatosan is. A Szent Szellem gyümölcseivel, a szeretet gyümölcseivel. Tehát nyitottak leszünk mások felé. Tudjátok, mennyire fontos ez, hogy az egyház, hogy a hívő emberek ne elítélően lépjünk fel az emberekkel szemben. Figyeljetek ide, elítélni mindenki el tud mindenkit. Ehhez nem kell sem hívőnek lenni, nem kell sem újjászületni, nem kell semmi ilyet csinálni.
Simán el tudod ítélni. És ráadásul nem is igaz ítélettel, hanem sokszor 99%-ban hamis ítélettel. Hamis ítélettel ítéljük el az embereket. Majd talán holnap fogok a Kornéliusról beszélni, csak zárójelbe tenném be. Amikor amikor Pétert elküldi a Kornéliushoz az Isten, hogy hirdesse ki nekik az evangéliumot, mert ott szükség volt rá, akkor mivel kezdi az Isten? A Pétert kezdi átformálni. A Pétert kezdi először átgyúrni. A Péternek jelenik meg az a tisztátalannak tűnő edény. A Péter mondja azt az Istennek, hogy semmiképpen sem. Dehogy is, soha nem ettem ilyenből. Azt mondja neki az Isten, te nem mondd azt, amit az Isten megtisztított. Közönséges és tisztátalan. De nem. Rendes zsidó ember. Tudta a helyet. Szó se lehet róla. Én biztos, hogy nem. És akkor azt mondja, amikor megy, és az Úr megmondja, hogy te pedig menjél el, és akkor már úgy megy, hogy azt mondja, nekem az úton megmutatta az Isten, hogy egyetlen egy embert sem mondja közönségesnek vagy tisztának. Halleluja. Figyelj, egyetlen egy ember. De az a csöves is bele tartozik? Bele. Az a drogos is bele tartozik? Akkor az a jehovista is bele tartozik? Amen. A hitgyülekezet az nem. Vagy mindenki bele tartozik? A mindenki bele tartozik. Egyetlen egy embert sem mondj közönséges vagy tisztátalan. De ezt a munkát, ezt a Péterbe kellett először elvégezni, mert akkor a Péter már nem úgy ment oda, tett utalásokat, hogy tudjátok, hogy tilalmas zsidó embernek kell lenni. Tehát azért még úgy teljesen nem mosta át ez a gondolat az életét. Ez nem a Péter kritikája, csak ilyen poénosan, festésen. De megmondta neki az Isten, hogy ezt így ne közelíts az emberekhez. Ha így közelítesz az emberekhez, el fognak utasítani. Nem lehet megvetni az embereket. Amen. Bármilyen nyomorúságban vannak. Mert Jézus meghalt értük 2000 évvel ezelőtt, visszafordíthatatlanul. És ő érte is meghalt, és ő érte is, és ő érte is. És nem vagy különb semmivel se önálló. Vagy amit különb vagy, azt úgy kapta. És azzal meg már nincs mit dicsekedni. Még mondok egy dolgot erről az elfogadó szeretetről, ami megint nagyon érdekes, a Lukács 10-ben, az irgalmas szamaritánus történetében látjuk, hogy nem fél jót tenni. Nem fél jót tenni. Attól félünk, hogy rosszat tegyünk, és összekapjuk mindig magunkat. Tudjátok, hogy nagyon sokszor a jótevéshez is kell egy kurázsi és egy bátorság. Nem félt oda menni ez az ember, ez a samaritánus, akit mintaként állít Jézus. Nem félt oda menni ahhoz az emberhez. Nem gondolt azzal, hogy mi lesz ennek a következménye. Véres leszek, ilyen leszek, olyan lesz, engem is megtámadnak, stb. Végig gondolhatta volna. Nem tudjuk a pap és a lévita mind gondolt. De ők nem tudták megtenni ezt a fajta jót. És Jézus a samaritánust állítja példaként. Tehát ne félj attól, hogy amikor jót teszel, hogy bármilyen formájában teszed azt a jót, hogy akkor az neked bűnül tulajdonítatik, vagy negatívul tulajdonítatik. Merjél jót tenni, merd oda tenni magad arra, hogy jót tegyél. Ez a szeretet, ez nincs megfelelési kényszer alatt. Ez a szeretet ez nem arról szól, hogy állandóan azon küzdök, hogy mit kell nekem megcsinálni, mit kell elérni. Nem. Felejtsd el. Nyugodj le az Úrban. Nyugodj le, majd az Isten elvégzi benned. És amikor ő elvégezt, akkor már úgysem tudsz más csinálni, csak azt, amit elvégez. De amit meg akarjuk csinálni, attól lesz izzadságszó. És nem fél a jövőtől. Nem fél a jövőtől. Nem fél a jövőtől. Nincs mit félnünk a jövőtől. Országok jönnek, országok háborognak, harcolnak, van infláció, lesz is infláció. Figyeljetek, én még éppen nem értem meg, illetve még nem emlékszem, úgy értem meg, amikor a háború után az emberek kiszórták a pengőiket az utcára, tonnaszámra. Semmit nem ért. Egy lukas garas nem ért. Na, az infláció volt. Most meg hőbörgünk, én sem örülök neki, tehát félreértés ne essék.
de mindig volt és mindig lesz. Lesz háború, lesz infláció, lesz éhség, lesz szükség, lesz mind. De egy dolog egészen biztos, hogy azok, akiket ő szeret, és akik őt szeretik, azoknak minden szükségét be fogja tölteni, mert már betöltötte a Krisztus Jézusban. És az igaznak még a gyermeke sem lesz kenyérkirengető. Tehát nem fél a jövőtől. És mi a legnagyobb félelme a kereszténységnek a jövőt illetően? A pokol. A pokol, hogy majd az egészet végig gályáztam, és végig izzadtam. Persze voltak jó, meg rossz dolgok, de majd amikor odaállok, akkor egyszer csak esetleg kiderül rólam, hogy mész a lecsóba, fiam. Na hát, felejtsétek már. Amen. Hagyj ne kelljen ezt már mondani. Öreg himnusz volt, hogy jó, de remeg a szívem, de a baptisták ismerik. Vajon Jézus mesterem hogy lesz vélem megelégedve? Na, jó lesz megelégedve. Azt fogja mondani, hogy jó vagyok, jó és hű szolgál. És meg fog ölelni. És ki fogja fejezni a teljes elismerését és szeretetét az irányodba. Ne félj a jövőtől. Ne félj, ne aggódj. Jó lesz. Na és akkor az utolsó, hogy, és ez fontos kérdés ezután az egész után, hogy akkor mindegy, hogy mit csinálunk. Ezt nekem állandóan földesz. Akkor minek megtérni? Minek Istennel járni? Minek erőfeszítéseket tenni, és az összes többi. És ez nyilvánvaló, hogy nem mindegy, hogy mit csinálunk. De ez soha nem is volt kérdés. Én soha a pulpitusról nem tanítottam azt, hogy tök mindegy, hogy mit csinálsz, Isten úgy is szeret téged. Ez nem így működik. Hanem úgy működik, hogy az, hogy mit csináljak és mit ne csináljak, azt nem egy előírásszerűen kell tennem. Nem egy törvénynek megfelelően kell megtennem, hanem az én bensőmre, az én szívemre a hallgatásból kell megtennem. És akkor meg tudod tenni. Mert a szíved nem fog házasságtörésre vinni. A Szent Szellem nem fogja azt mondani, hogy tök mindegy, megtöröd a házasságot, nem számít, majd az Isten megbocsáj. Nem, ilyet nem csinál ő. Ő azt fogja mondani, hogy ne csináld, esztelen vagy, bolond vagy, kisiklik az életed, tönkre megy minden, amit építettél. Kapj már magadhoz, szedd össze magad, és ne legyél bolond, hanem legyél normális és eszes. Ezt fogja mondani, ha ilyen gondolatok jönnének az eszünkbe. Tehát meg kell értenünk, hogy persze, hogy ebben az életben vannak elkötelezettségeink, vannak olyan dolgok, amelyeket megteszünk, de nem kényszerből tesszük meg, illetve ha mégis valami történik, amit nem szerettünk volna mi sem, akkor meg tényleg van rá megoldás. Tényleg van Istennek egy olyan megoldása, ami felszabadít és ami megerősít bennünket. Azért hoztam el ezt az új fordítást, hogy ezt az igét elolvassam nektek, és ezt most Titus levélben van egy nagy, és nagyon jól összefoglalja a Titus 3-ban Pál apostol ezt a gondolatot. Azt mondja itt a Titus 3, hogy a 3.3-tól olvasom. Azért mondom ezt, mert régen mi is ostobák és engedetlenek voltunk. Rossz úton jártunk. Különböző szenvedélyek és élvezetek rabjai voltunk. Gonoszságban és irítségben éltünk. Az emberek gyűlöltek bennünket, és mi is gyűlöltük őket. De amikor Isten megmentő kegyelme eljött, és látható lett minden ember számára, akkor minket is megmentett. De nem azért, amit mi tettünk, hogy Isten számára elfogadhatók legyünk, hanem mert megkönyörült rajtunk. Megmentett bennünket az újjászületés fürdője által, és megújított a Szent Szellem által. Isten bőségesen ránk árasztotta a Szent Szellemét, Jézus Krisztuson keresztül, aki a mi megmentőnk. Isten most már a kegyelmén keresztül néz ránk, és ezért vagyunk elfogadhatóak a számára. Isten most már
az ő kegyelmén keresztül néz ránk, és ezért vagyunk elfogadhatóak a számára. Azért adta a Szent Szellemet, aki bennünk él, hogy örökösei legyünk. Ez felel meg annak a reménységnek, hogy örök életet ad nekünk Isten, és ez az örök élet, ő benne van, és ez a tanítás mind igaz, és azt mondom, hogy akarom, hogy ezt erősíts meg a testvérekben. Hogy az ezekben a dolgokban egészen biztosak legyenek. Egészen biztosan akarja az Isten, hogy örökös vagy, hogy fiú vagy, hogy vannak dolgok, amik nem méltóak hozzá, és ezt te tudod, ez benned itt van, és ezt meg tudod tenni, és ha nem, akkor ásd bele magad, és ássuk bele magunkat az Isten beszédébe, hogy megértsük belőle, hogy kijöjjön belőle, és annyira fantasztikus az, hogy még most így mondom, ténylegesen előítélő világi emberekbe is bizonyos erkölcsi kérdések, bizonyos dolgokhoz való józanság, vagy mérlegelés, vagy igazságérzet ott van benne. És ők is tudják nagyon sok helyzetben, hogy hogyan kell ezt tenni, sok helyzetben pedig nem. Na, tehát nem az magunk jobbátételére irányuló erőfeszítéseink fogják megadni nekünk a szabadságot és a felszabadulást, hanem annak az elfogadása, hogy Isten fiaiként van hatalmunk bármit, így mondja Pál apostol, minden szabad nekem, de tudom, hogy nem minden használ. És ezért nem csinálok meg mindent, ami nem használ nekem. Tehát nagyon egyszerű a képlet, sokkal nehezebb az életbe ezt kiválasztani is. Egy gondolattal szeretném befejezni, mint a János 4.16-ban mond a Szentírás, hogy azt mondja, hogy és mi elhittük, megismertük és elhittük az Istennek irántunk való szeretetét. Megismertük és elhittük. Tehát a ginoszkóval az egy megértés, egy ismeretet mond, és elhittük, vagyis a magunkévá tettük ezt a hitet. Elhittünk, de mit hittünk el? Az, hogy jók leszünk? Az, hogy megoldjuk a problémát? Nem. Az Isten irántunk való szeretetét. Elfogadtuk, megértettük és elhittük. Tehát ugye azt mindig mondom, hogy ebben a szeretetben neked kell bent tartani magadat. Ezt nem tudja senki megcsinálni helyetted. Ezt neked kell, ez neked és nekem kell úgy élnünk, hogy ezt tudjuk. Tudjuk azt, hogy amikor Jézusról azt mondta az Atya, hogy ő az én szerelmes fiam, akiben gyönyörködöm, tudta ezt Jézus. Tehát benne volt Jézusban is ez a tudás. De fontos volt Jézus miatt is, és a környezete miatt is, hogy ez elhangozzon, hogy ő az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. És ő mindig az egész életében és a szolgálatában benne tartotta magát ebbe a tudatban. Ebbe a meggyőződésben, hogy ő a szeretett fiú, aki az Atya akaratában jár, aki azt teszi, ami az Atya előtt kedves és fontos, és ez így volt jó. És ez ebben akkor sem hátrált meg, amikor most nem csak a pusztában is azt mondja, tényleg te vagy az Isten fia. Na hát, ha te vagy az Isten fia, akkor mondd már meg ezt ennek a hegynek, meg ennek a kőnek, meg ennek az egésznek. Stb. Ugye nem bizonytalanodott el. Ráadásul még ez úgy hangzik ez az igevers, hogy ő az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Kérdezek tőletek valamit így tényleg befejezésre, az utolsó szóra. Elhisszük ezt? Amen. Amen. Legyen. Elhisszük, hogy gyönyörködik, de bukdácsolunk. Csinálunk mindenféle dolgot. És gyönyörködik bennünk. És tényleg gyönyörködik bennünk. és figyelj, a bukdácsolásunkkor, vagy amikor olyat csinálunk, abban nem gyönyörködik egy apa sem. De alapvetően mindenkor gyönyörködik a gyermekében. Mindenkor. És a bukdácsolásban is nem abban gyönyörködik, hogy majd megint elesett, hanem abban, hogy hogyan fogom őt segíteni a helyreállásba. Hogyan fog ő ebből jót kihozni. Hogyan lesz az élete, hogyan fog az élete ebből egy olyan gyümölcsöt teremni, amely neki lesz áldás. Amen. És amit én már előre tudok, és akkor segítjük. Tehát egy apa mindig gyönyörködik a gyermekében, még hogyha esetleg nem is
jót tesz az. De ez a hit, hogy gyönyörködik benned az Isten. És azért gyönyörködik benned, mert Jézus miatt gyönyörködik benned. Jézus miatt és Jézusban nyerted meg azt a fiúságot, és Jézusban gyönyörködött az Atya. És te benned is azért gyönyörködik, mert hiszel a fiúban, és örökös vagy, és a családhoz tartozol, és része vagy minden ígéretnek, része vagy minden áldásnak, része vagy mindannak, amit az Isten azoknak készített, akiknek meg akarja mutatni azt, hogy milyen fantasztikus a mi elhívásunk, milyen fantasztikus az, hogy mi ebben a világban vagyunk, milyen fantasztikus, hogy tartja még az Isten azért ezt a világot, hogy ezt a hitet, ezt a meggyőződést, ezt a teljesen mindenféle kételkedés nélküli hitet képviseljük az emberek irányába. És ez az Istenkép, és ez az Istennek a gyermekeinek a hite és a bizonysága, ez igenis hat a világra, és igenis meglátják, hogy él a mi Istenünk. Amen. Köszönöm szépen.